Most, hogy beléptünk az új évbe, szerintem a legfontosabb, amivel kezdened kell, az a te emésztésed, májad és epéd. Ezért a legkézenfekvőbb téma, így januárban, hogy mi a különbség a pro és prebiotikum közt. Nagyon sok ember nem érti a különbséget, pedig kolosszális a különbség, ezért nézd végig ezt a videót, és egyből elmondom egy kis spoiler, hogyha te krónikus puffadásban szenvedsz, IBS, SIBO, Candida, vagy bármilyen más, vagy például diszbiózis, akkor neked a híres prebiotikumot, és kihangsúlyozom, prebiotikumot szedni nem szabad. Ez egy spoiler. Tehát mi a különbség a pro és prebiotikum közt? Nagyon egyszerűen el fogom neked magyarázni, ez a talaj, amelyikben nevelkedik az élő baktérium. Hoppá, ennyi. Tehát az élő baktériumnak kell egy talaj. Általában ez rost, például utifümaghéj. És ezért van az, figyelj, felhozom neked a példát, hogy hogyha szibód van, akkor utifümaghéj, hagyma, fokhagyma után te puffadni fogsz. Miért? Mindjárt elmondom, és ebből fogsz következtetni arra, hogy miért is nem szabad neked prebiotikumot használni. Tehát, hogyha neked van alapvetően egy diszbiózisod, ahol sok a rossz baci, akkor te ezzel a talajjal, amit a prebiotikumból kapsz, betáplálod őket. Tehát ők kapnak enni. És köszönjük szépen, nagyon jól érzik magukat. Ezért van az, hogy te egyből, miután megettél valamilyen prebiotikus ételt, például banán, vagy spárga, én például imádom a spárgát, de ritkán van friss, banán vagy spárga, egyből puffadni fogsz, mert egyből a rossz baktériumok, amelyek általában a vékony bélben vannak, belettek táplálva, és megették azt a rostot, amit adtál nekik. Ezek a vékony bélben vannak legtöbbször, ami apropó steril kell, hogy legyen. Tehát ez egy talaj. Ezzel eteted a baktériumokat. Tehát, hogyha te először nem írtottad ki a rossz baktériumokat antibiotikum terápiával, amit a gastroenterológus kell, hogy felírjon egy kivégzéses teszt alapján, például, hogyha szibóról beszélünk, akkor táplálni és talajt létrehozni a baktériumoknak nem szabad. Hisz jelenleg rossz baktériumok, pontosítok, rossz helyen vannak a baktériumok. A vékony bélben pedig a vastag bélben kell, hogy legyenek. Az élő baktériumok közé tartozik a számunkra jól ismert laktobaktérium, bifidobaktérium, tehát ezek a baktériumok, és a spóra képző baktériumok, amelyeket javasolhatunk szibónál, diszbiózisnál, kandidánál, vagy bármilyen más emésztési panasznál. Miért? Mert a laktobifidobaktériumok legtöbbször a vékony bélbe átvándorolnak a vastag bélből. Ezért jött létre a Natureka-nál kidolgozott emésztés gumicukor néven található gumicukor, ami probiotikumot tartalmaz, azaz élő baktériumot, ami spóra képző, képes kolonizálni, betelepíteni a te bélflórádat, tehát hogy gyönyörű szépen betelepíti, gyomorsav ellenálló, és adható különböző emésztési panaszoknál, és Bacillus coagulans-t tartalmaz. Apropó Bacillus típusokból, Bacillus subtilis is nagyon jó, csak mi még jelenleg ezt nem tettük bele az emésztő gumicukrunkba. Tehát, hogyha utána olvasol az integrált orvosok blogjaiban Amerikában, akkor láthatod, hogy azok, akik kifejezetten a bélrendszer egészségével foglalkoznak, SIBO-val, IBS-szel, azok az orvosok mindig kihangsúlyozzák páciens felé, hogy csak is Bacillus alapú probiotikus törzseket használhatsz. Ezért lett Bacillus coagulans az alapja a mi emésztés gumicukrunknak. Na most egyből kikerülöm, vagy egyből ráreflektálok a gyakori kérdésre, de mi van, ha nem vagyok beteg? Az van, hogy a mi közép-európai étkezésünk annyira szegényes, hogy nekünk muszáj pluszban bevinni élő törzseket, főleg úgy, hogy ezek a Bacillus coagulansok nem konkurensei a te meglévő flórádnak. Tehát én minden nap szedem, és a lányom is minden nap szedi, a lányom 11 éves lesz, és már 3 éve szedi rendszeresen, amióta megjelent igazából a piacon, az én probiotikumomat, amit emésztés gumicukor néven találsz. Na ez a különbség, tehát a probiotikum élő baktériumot tartalmaz, nyilván ezek találhatóak ételekben is, mint például a kefir, az úgynevezett aludtej, jó kis kárpátaljai módon, savanyú káposzta, fermentált zöldségek, kimcsi. Ezek a probiotikus törzseket fogják tartalmazni, de például a Bacillus coagulans, vagy a Bacillus alapú probiotikus törzseket ételekben te nem találod. Miért? Mert ezek talajban vannak. Ez egy hosszú történet, specifikusak, és talajban találhatóak. A prebiotikum pedig effektíve te létrehozol egy nagyon kényelmes, és egy nagyon jó közeget az élő baktériumok betelepítéséhez, és az élő baktériumok szaporodásához. De ha neked vannak emésztési panaszaid, akkor neked nem szabad prebiotikumot szedni. Addig a pillanatig, amíg a meglévő baktériumok túlszaporodását te nem állítod meg. Ilyen egyszerű. A mi emésztés gumicukrunk a favorit a weboldalon, hogyha megnézed, top eladásokban van, és nézd meg a visszajelzéseket, olvasd el, zseniális lehet, és én nagyon büszke vagyok arra, hogy sikerült egy ilyen
megoldást létrehozni azoknak, akik nem csak betegek, hanem gyakran pufanak. És rendelhető az együttműködő partnerünk weboldalán, a Csörken weboldalán, megjelölöm őket a videó leírásában, nyilván feltüntetem a kuponkódot is. Ha pedig hasznos volt a videó, így az év elején, akkor tudod mit csinálj. Lájkod és küld tovább.